Negyedik napi rendi pontunk. Bélapátfalvi idősek fogyatékos otthona és módszertan intézetének kitagolása. Egy olyan téma, amely úgy került napirendre, hogy idézőjelbe téve semmi közünk hozzá, viszont az önkormányzat belecsöppent abba az ügybe, amelynek megmondom őszintén nem tudom, mi lesz a kimenetele, illetve hozzáteszem, hogy akaratunkon kívül csöppentünk bele. Ez ügyben a településen zajlott egy aláírásgyűjtés. Az aláírásgyűjtés eredményeképpen, amely két hét alatt több mint 300 aláírást jelentett, az önkormányzat közmeghallgatást hívott össze. A közmeghallgatáson részt vettek, különböző álláspontokat elmondva, próbálták közelíteni az úgynevezett álláspontokat. Véleményem szerint ez nem igazán sikerült ott a helyszínen. Én a múlt héten kaptam egy, múlt hét pénteken későn egy levelet, amely levélben úgynevezett kérdések és válaszok vannak arra vonatkozóan, amelyek ott elhangzottak. Én ezt körbeadnám, most mutattuk ki. Jó, szerintem akkor másunk belőle jó, hogy az itt jelenlőtt. Még egyszer mondom, ez múlt hét pénteken érkezett hivatalzárás után, tehát most délelőtt olvastuk el ezt a levelet. Ebben az ott megfogalmazott kérdésekre ad a Tóth Erzsébet választ némely szempontból. Ettől függetlenül a település életét az elmúlt időszakban nagyban meghatározza ez a téma. Kényes téma, hiszen tegyük hozzá, hogy itt valamelyik oldalra állni és úgymond állást foglalni nagyon nehéz. Annál is inkább, mert ezt még egyszer el szeretném mondani, az önkormányzat is hivatalosan az építési hatóság leveléből értesült arról, amelyet másolatban megkaptunk, hogy mely négy darab ingatlanra tervezi a kitagolást a Bélapátfalvi Módszertani Intézet. Ráadásul mindezt úgy, hogy az egyik ingatlan már időközben értékesítésre került. Tehát ott az új tulajdonos biztos örömmel fogadta azt, hogy az ő ingatlanára, mivel ma Magyarországon törvények azt mondják, hogy bárki indíthat bárkinak az épületére építési hatósági eljárást, sajnos ilyen törvény, éppen ezért biztos örült neki, hogy valaki át szeretné alakítani az ő lakását. Viszont van még három ingatlan, amely három ingatlanra vonatkozóan a kitagolást végre szeretnék hajtani. Itt a településen elindult egyfajta lavina, hozzáteszem, hogy néha túlzásokba esve lakosok mondtak mindenfélét, hogy jönnek a bolondok, az adeláltak, és akkor mi fog itt történni. Az önkormányzat azért vállalt ebbe szerepet, hogy a kedélyeket megpróbálja csökkenteni, és ahogy mondottam, közös nevezőre szeretné hozni a két érintett felet. Ez a közmeghallgatás, ez jó volt arra, hogy sikerült véleményem szerint elmélyíteni ezeket az ellentéteket. Illetve ahhoz képest, hogy a cél az volt, hogy az önkormányzat próbáljon meg háttérbe szorulni, hiszen az önkormányzat nem illetékes ebben az ügyben, ahhoz képest az önkormányzat teljes mértékben belekerült ebbe a körforgásba. Az azóta eltelt időszakban mind az aláírásgyűjtők részéről, mind pedig az úgynevezett kitagolást végrehajtók részéről egyfajta média offenzíva is elindult, sajnos nem mindig a legjobb színben feltüntetve Szilvásváradot. Itt azért szeretném hozzátenni, hogy némely bloggerek és internetes felületek bizony-bizony túlzásba estek. A megkeresésünk nélkül vélemény nyilvánítottak Szilvásvárról, ráadásul olyan színben, hogy határozottan vissza kell, hogy utasítsam az ilyen jelzőket. Éppen ezért én úgy gondolom, hogy nem olyan rossz az a dolog, hogy Szilvásvárról reklámozták. Egyébként látnád a hétvégi forgalomból, hogy Szilvásvárról neve föl lett kapva, és bizony-bizony jönnek az emberek. Tehát nem hiszem, hogy ezzel eltántorították az ide látogatókat. Ellenben rossz hírünket keltették. Én ezekkel nem akarok ezekkel az emberekkel, sajtóorgánokkal szembeszállni, hiszen majd az élet eldönti, hogy nekik van-e igaza, vagy kinek van igaza. Ellenben szeretnénk a témára koncentrálni. A téma pedig az, hogy az önkormányzat valamilyen formában állást foglaljon abban, hogy a kitagolást Szilvásváról is végrehajtsák, vagy nem. Időközben az elmúlt héten két sajtóközlemény is megjelent. Az egyiket jómagam és Horváth László országgyűlési képviselő adta ki, amelyben kértük a pályázatnak a úgynevezett végrehajtóját, illetve személyesen Benedek István urat, hogy szíveskedjen közreműködni abban, hogy a helyi lakosok tájékoztatásával, párbeszéddel, kommunikációval próbáljuk meg helyreállítani a rendet, hiszen ha most én kimegyek a településre, mint polgármester, biztos, hogy a második ember azzal állít meg, hogy akkor ide jönnek-e a bolondok, vagy nem. Ez így szól általában ez a kérdés. Járok helybe elég sok helyre, és nem igazán egy hálás feladat állandóan ezzel foglalkozni, miközben lennének fontosabb dolgaink is. Ellenben foglalkozni kell a témával, mert a helyi lakosokat érdekli a dolog.
Ez volt az egyik sajtóközlemény, majd pedig múlt hét pénteken a Horváth László országgyűlési képviselőnk kiadott egy saját sajtóközleményt, ugyanis időközben sajnos politikai hadszintérre is változott ez az egész. Politikai pártok megpróbálnak ebből hasznot húzni, éppen ezért látva azt, hogy Szilvásváron mekkora az elutasítottsága ennek a dolognak, illetve látva azt, hogy itt már tényleg mindenki mindenkivel lassan harcol, ezért rákényszerül az önkormányzat is arra, hogy még mondjuk szavazás kiírása előtt valamilyen formában állást foglaljon az ügyben. Természetesen úgy állást foglalni nem fogunk, hogy most ide jöjjenek, vagy ne jöjjenek fogyatékkal élők, viszont valamilyen úton, módon azt mondjuk, hogy igenis a pályázó maga vizsgálja fölül azt, hogy lehetőség van-e a szilvásváradi három ingatlan kiváltására. Hiszen maga a pályázat támogatási szerződése mind a mai napig nincs aláírva, illetve, ahogy említettem, egy lakás időközben eladásra került, és az egy lakás helyett vásárolni szeretnének valahol másik lakást. Információm szerint Nagy Vishnón már nézik is, hogy a kiszemelt ingatlan erre vonatkozóan megfelelő-e. Úgyhogy az önkormányzat maga a képviselőtestület véleményem szerint javasolja majd, hogy a pályázatnak a benyújtója vizsgálja felül azt az álláspontot, hogy Szilvásváron szüksége lenne a három ingatlanra, vagy pedig a környező településeken, ez alatt értve Molnosbér, Büxenbátont és Nagyvisnyót, van-e lehetőség arra, hogy ott helyben esetleg találjanak megfelelő ingatlant, és ott esetleg fogyatékkal élőket el tudják-e helyezni. Úgyhogy jó magam, mint polgármester azt mondom, hogy szeretnék csatlakozni Horváth László úr pénteki közleményéhez, amelyben kérjük Benedek István urat, hogy Szilvásváron, amennyiben lehetséges, úgyhogy a pályázatot ne akasszuk meg, három ingatlant szíveskedjenek kiváltani máshol, tehát ne Szilvásváron kerüljön sor három ingatlan vásárlására. Én beszéltem most rengeteget, természetesen vannak képviselőim is, akinek van a véleménye, illetve az itt lévők, akik hozzáteszem, hogy nálunk a képviselőtestület élés úgy zajlik, hogy mi jó el vagyunk itt képviselők, döntünk, és utána a faluban élők néha szoktak véleményt mondani, de legtöbbször egyetértenek velünk. Ez most egy picit máshogy van, hiszen vannak vendégeink, akiket még egyszer köszöntök, és természetesen amennyiben az érintett napirendi ponthoz kapcsolódva nekik is van véleményük, hozzászólásuk, akkor természetesen lehetőséget számunkra is megadjuk. Részemről bevezetésképpen ennyi lett volna, és ez a negyedik napirendi pont valószínűleg sokkal hosszabb lesz, mint az előző három, meg a következő hét. Ennek függvényében a tisztelt képviselőknek adnám át a szót. Jó, azt azért hagyd mondjam el, hogy egyfajta nyomás is van az önkormányzaton, írásban is az egyik politikai pártból megérkezett, hogy helyi referendum kiírását kezdeményezik ebben a témában. A mai magyar jogszabályok szerint nincs lehetőség arra, hogy helyi referendumot írjunk ki ebben a témában. Ez nem az önkormányzat hatáskörében álló téma, innen kezdve erre nincs lehetőség. Amennyiben lenne is lehetőség, ez minimum fél év és rengeteg pénzbe kerül. Innen kezdve nem látom értelmét, azon kívül, hogy nem is nagyon lehetséges helyi referendum kiírásának. Természetesen arra nyitott az önkormányzat, hogy amennyiben a lakosság véleményére kíváncsi, maga a képviselőtestület, a település vezetése, akkor megkérdezzük a lakosokat, és úgy, hogy minden lakos véleményét meghallgatva egyfajta képet kapjunk arról, hogy ennek a projektnek van-e támogatása, vagy elutasítottsága, ezt föl tudjuk mérni. Mi szeretnénk ideig nem eljutni, hiszen már most olyan mértékben mélykasként működik a település, miközben még egyszer mondom, lennének fontosabb dolgaink, beruházások és egyebek. Ez a téma ránk nehezedett, mi ettől a témától szeretnénk szabadulni, hiszen nem is hatáskörünk, éppen ezért kezdeményezzük azt, hogyha lehetséges, akkor a három ingatlan kiváltását, mivel ez okozza a problémát, próbáljuk meg máshol véghez vinni, és innen kezdve vélemények szerint talán egy picit a településen is tud oldódni a feszültség. Tájékoztatás nem volt, mert ugye megvádolták a polgármester, hogy különben is alá a tájékoztatást és szerződést.
kisgyerekeseknek is, tehát mind akadálymentesítve van az iskola is, ami eddig is ugye önkormányzati fenntartású volt, integráltak, beintegráltuk azokat a gyerekeket, akik fogyatékkal élő, tehát az emléken fogyatékosokat együtt neveljük, mondom, többi gyermekkel, tehát nem arról van szó, hogy nem akarjuk, vagy nem akarjuk ezt elviselni, tehát nem ez a falu véleménye. Most például az utolsó rendezvényen a Szilva napon szombaton is voltak ilyen fogyatékkal élők, hogy senki nem húzódott el, mindenki segítőkész volt a falusiakat tekintve is. Viszont ha a falusiak véleménye ugye az, hogy valóban ebbe a faluba ne helyezzék el, ne tagolják ki ezeket a fogyatékosokat, mert ott felismerült, hogy vajon jó ez a fogyatékkal élőknek, vagy csak most van erre egy pályázat, és akkor ugye hát csináljuk meg, ezt nem tudjuk. De én úgy gondolom, hogy hát egyrészt ismerjük a falusiak véleményét, és így kell döntenünk, tehát ez jó javaslat, hogy a Horváth László országgyűlési képviselő úrnak a sajtóközleményéhez, hogy ő csatlakozó, mindezeket azért ugye írjuk be, hogy igenis a falu nem zárkózik el ezektől az emberektől, csak ettől a kitagolástól, és hát ha nem megy, akkor viszont valóban meg kell összehasztatni a falut. Jó, köszönöm a hozzászólást. Ehhez kapcsolatban két dolgot szeretnék megjegyezni. Az egyik az utolsó mondata volt a képviselőasszonynak, ami azt jelenti, hogy ugye megszondáztatjuk a települést, ellenben az itt született döntés sem kötelező érvényű senkire nézve. Az önkormányzat képviselhet egy álláspontot a mai magyar jogszabályi előírások tekintetében, ha valaki Szilvásváron szeretne egy ingatlant vásárolni és pénzeszközzel rendelkezésre áll, az eladóval megegyezik, akkor meg tudja vásárolni az adott ingatlant, ebbe az önkormányzatnak nincs beleszólása. A másik pedig, amit szintén képviselőasszony mondott, és szeretném hangsúlyozni, hogy Szilvásváradon a fogyatékkal élők otthonra lelhetnek rákor, hiszen pont mikor ez a botrány kipattant azon az adott csütörtöki napon, a pénteki napon a Szalajka völgyében egy több mint félmilliárdos beruházás került átadásra, amely beruházás célja az, hogy az egész Szalajka völgy látogatható legyen akadálymentesen, maga a kisvasúton tudjanak a fogyatékkal élők közlekedni akadálymentesen, és nem 1-2 millió forint lett arra költve, hogy bizony-bizony ez az egész Szalajka völgy úgy nézzen ki, ahogy kinézzen, és a fogyatékkal élők is otthonra leljenek itt Szilvásváradon, a Szalajka völgyben, valamint az összes közintézményünk itt a hivatal kivételével az elmúlt 4 évben felújításra, bővítésre került, az összes létesítmény, épület mind akadálymentesítve van mindenféle szempontból, úgyhogy végképp nem értem, hogy itt az egészségház, iskola, óvoda, kint voltunk a ravatolozónál, gondozási központ, most épül a tűzoltószertár, illetve itt a szomszédos telken a építőanyagok rendelkezés állnak, hogy az új hivatal építését elkezdjük. Az összes intézményünk mindenféle szempontból akadálymentes, tehát végleg szeretném biztosítani azokat a vádakat, hogy Szilvásváradon nem látják szívesen a fogyatékkal élőket. Úgy gondolom, ez csak olaj volt a tűzre, hogy ezt a problémát mélyítsék egyesek, nem tudom kinek állt szándékába. Hozzá szeretném tenni, nem támadó egyes embereket, hogy bizony-bizony a közmeghallgatás végén is voltak olyan fenyegető jellegű döntések, hogy a szilvásváradiak majd holnaptól meglátják, hogy mi fog történni. Szerencsére nem nekem mondta az illető, meg a blogger sem ismerem személyesen, bár szívesen megismerkednék vele, aztán beszélhetjük máshol is a dolgot. Lényeg a lényeg, hogy köszönöm a hozzászólást, amennyiben van még képviselőnek véleménye, azt hallgassuk meg. Szeretném ezek a sajtó meg mindenféle internetes oldalra mondani, hogy ez a dolog már megtörtént, nem egy kis faluban, egy városban, Bélapárt falván, ott már azok az emberek, hogy ezekkel együtt élnek, laknak, ők már elutasították, és egyetlen egy sajtóorgánon már egyetlen médiában ezek nem voltak közölve, és ez a kis 1700-as kis falucsban most miért kellett minket úgymond lejárat mindig, hogy nagyváros ellen nem szólt senki, hogy újságcik sem jelentek. Jó, köszönöm. Hát gyakorlatilag mindent elmondtok. De valóban velünk élnek, ahol én lakok, abban az utcában is. Több ilyen embert is ismerek, nekem ezzel személy szerint semmi problémám. A legnagyobb probléma valóban abban van, én szerintem, amit elmondhatok ti is többen, hogy itt nem volt megfelelő tájékoztatás se előtte, se későbbiekben, illetve az a tájékoztatás, ami meg kiment a nyilvánosság elé, az pedig éppen arról szólt, hogy ezt a település meg a település nevét hogyan lehet lejáratni, mert most mindenki Szilvásvárad ellen van.
holott én szerintem nem. Az egyik én napsal is. Nem erről van szó. Jó. Szerintem azoknak az emberek, akik felajánlották a lakásokat, vagy a házaikat eladásra, azoknak kéne visszavonni ezt, és ugyanaz lenne, mint Délapáton, mert Délapáton is azok az emberek által felutálnak, akik felajánlották a lakást a feladási szándékról, és akkor nem lenne semmi gond, mint ezeket az embereket meg kell kérni, hogy ilyen nagy fölháborodásnak fogok, és lenne szívesek elállni a házadástól. Fűvállalkozó szépen meg lehet tenni. De figyelj! Az is szomorú tény, hogy ebből már politikai dolog kerekedik, holott itt ugye emberek életéről van szó. Mert én megértem azt, hogy csak el akarja adni a lakásnak, hogy a házát érted, mert megértem. Jó. A tisztelt megjelentek részéről kíván-e valaki a témához hozzászólni? Amennyiben nem. Becsüljük, bocsánat. Hát itt voltam ezen a közmeghallgatáson is, az iskola aulájában történt. Tekintettel arra, hogy csak a otthonnak, vagy ennek az intézménynek a képviselői vettek részt ezen a meghallgatáson, közmeghallgatáson, amit egyébként a falusiaknak írtak ki. És majdnem többen voltak az idegenek, mint a falusiak. Tehát ezt egy nagyon furcsálódtam. Az, amit már itt elhangzott, hogy előtte semmit nem tájékoztatást nem kaptunk, ott föltettem az igazgatónőnek két kérdést, amire sajnos nem kaptam választ. Ezt a két kérdést most meg is kételném. Az egyik kérdésem az az volt, hogy ezek az emberek mennyire szocializáltak, és egy ilyen falusi közegben, egy ilyen helyre mennyire megvan biztonsággal helyezhetők ki, és mennyire kezelhető az ő jelenlétük itt a településen belül. Ez volt az egyik kérdésem. Erre az igazgatónő nem adott választ. A másik kérdésem, az szintén egy nagyon objektív pénzügyi kérdés volt, az pedig az volt, hogy próbáljon nekem bemutatni, hogy mennyire olcsóbb egy ilyen ellátási szilvás váladon, ezekkel a gondozói körrel, amit itt föl kell vonultatni ezeket az emberek, hogy ezek 24 órás gondokság alatt állnak. Ezeknek az embereknek egy csomó segítőt, akik ellátják a felügyeletüket, akik a normatív kérelmezésük, az a beszerzéseket elintézik, a mosatást, az ágyneműserét, a takarítást, a rendszernek, az épületnek a működtetését, ezeknek mind dolgozók kell, és ezeknek a dolgozóknak szabadságra is kell időként menni. Tehát azt kértem, hogy legyen szíves, mutassa be, hogy itt egy kihelyezett gondozóknak mennyivel olcsóbb a elhelyezése, mint hogyha például jelen a Bélapátrai otthont hoznák olyan állapotba, vagy bővítenék akkor a nagyságra, hogy ezeket az embereket gond nélkül el tudja látni, hogy azokat a járulékos dolgokat, amik ők szeretnének, hogy kertészetnek, egyebek ott vannak mellett a mezőgazdasági területek, ott azt mind ki lehetne alakítani. Erre se kaptam választ. Talán elkezdtem gondolkodni itt a meghallgatás apropójából azon, hogy a településen élőket egy olyan empátiás vádi érte, szinte megtámadtak bennünket az idegenek, hogy semmi befogadó, semmi együttérzés nincs bennünk, semmi hozzáállás ez a egyébként nagyon súlypontos problémához, hol többen is, itt a Bóca úr is, aki ugye sajnos a családját tekintve érintett ebben a dologban, teljesen világosan és egyértelműen én is azzal kezdtem a dolgot, hogy minden empátiám ezeké az emberek és minden együttérzésem ezeké a szerencsétlen embereké, de ez azért nem annyira egyszerű az a dolog ezeknek az embereknek az illesztése. Tovább gondolva a dolgot, fölmerült bennem az a kérdés, hogy mekkor, és visszaadom a labdát az ő térfelükre, csak adom, hogy nem tudom, hogy van itt most képviselőjük a... Még meghívót senkinek nem küldünk. De akkor azt kérem, hogy a képviselőtestület, aki majd tartja kapcsolatot ezekkel az emberekkel, kérdezze meg tőlük. Ezek a szakemberekbe, akiknek ezek az embereknek az ellátásával foglalkoznak, mekkora felelősség van, hogyha látnak egy adott településen egy ilyen ellenállást. És ennek ellenére azt próbálják erőszakolni, hogy ez a település befogadó módon mennyire megnyugtató ez számukra, hogy odahoznak egy olyan elutasító településre ilyen sérült embereket, akik saját maguk mellett soha nem tudnak kiállni, ugye? Nyilván mindig képviselni kell őket, tisztelt a kivételnek, mert idősek közül lehet egy pár olyan, aki tudja esetleg képviselni magát, de nem ez a jellemző. Tehát ők általában gondnokság alatt állnak.
És ide hozzák el a településre, ami nem befogadó ezeket az embereket, az ő szakmai felelősségük nem vetődik föl. Hogy egy olyan helyre hozom, egy olyan bizonytalan környezetben, egy elutasító környezetben ezeket az embereket, ahol mindenféle atrocitásnak esetleg, uram, hogyha Isten ne adja, ki lesz téve, egy ittas állapotú ember az utcán inzultálja őket, vagy bármi. Ezeknek az embereknek nincs felelősségük a végzett döntés hozzák. Csak a falu nem elég empatikus, a falu nem befogadó. Ezt kérdezem. A másik pedig, amit itt az előző közmeghallgatásán hallottam, az egy nagyon nyomós, nagyon objektív pénzügyi érv, amit az idősebb Tura Júlit megkérdezett. Hogy Szilvásváradon köztudomású, a környező településekhez képest a legdrágábbak az ingatlanok. Az európai adófizetőknek a pénzét költi ez a pályázat akkor, amikor ő megnyerte a pályázatot, amiben benne van a magyar adófizetők pénze is, és az ország gazdagságától függően az európai adófizető pénze van ebben a pályázatban benne, amit itt elköltenek. Ezt ilyen felelősséggel kell maguk szerint elkölteni, ezt a pénzt, hogy olyan helyen választok ki ingatlanokat, ahol az egekben vannak a környező településekhez képest az ingatlan árak, arról nem beszélve, hogy az az elesettebb és nem ilyen idegenforgalmi orientáltságú település, ugye sokkal, de sokkal befogadóbb lenne, mert ők esetleg a munkahelynek is örülnének. Itt más az irányultság. Egy szó nem volt, és akkor most megint a fő oldalukról teszek föl még egy kérdést. Én minden második háznál majdnem idegenforgalmi beruházást hajtottak végre az ott lakó emberek. Vendéglátásra vannak berendezkedve. Nem azt mondom, hogy ezek a szerencsétlen emberek fogják zavarni a vendégeket, fordítva. Ide jön egy olyan csoport, modellezzünk egy helyzetet, egy konkrét helyzetet. Ide jön egy olyan csoport, ami azt mondja a házigazdának, hogy uram, kivesszük hosszított hétvégére a lakást, hozzuk magunkon az italt, a húst, sütnivalót, mindent, mit mulatni akarunk. A gazda örömmel, mert ugye őneki kell a bevétel, ezért alakította ki a vendégfogadást, és elkezdenek ott énekelni, meg duhajkodni, meg ahogy az ital éppen motiválja, olyan módon viselkedni. És ezeket a szerencsétlen embereket felidegesíti, nem hagyja pihenni őket, és ezeknek az embereknek esetleg lehet olyan kiszámíthatatlan reakciói ennek viszontzásaképpen, ami aztán egy olyan konfliktus helyzetet gerjeszt, amit majd ugye kinek kell megoldani. Ezeknek az embereknek a rendőrség ki fog idejönni, vagy az a rábízott éjjeli ügyeletes fogja ott azt a 8-10 embert megfékezni, hogyha itt valami probléma van. Tehát még egyszer nagyon súlypontosan kérem, hogy legyenek szívesek ezeket az embereket megkérdezni, hogy egy ilyen elfogadottság, egy ilyen befogadás, egy ilyen hozzáállás mellett hogyan, milyen felelősséggel mernek ők dönteni, hogy idehoznak ilyen bizonytalan helyzetre, meg egy ilyen elutasító helyzetre, idehozzák ezeket a szerencsétlen embereket. Ez nagy kérdés. És hogyha ők igazából törődnek ezeknek az embereknek a sorsával, akkor ezt nagyon alaposan fölülvizsgálják ezt a döntésüket, és elállnak tőle. Köszönjük. Az észrevételt természetesen továbbítjuk is. Amennyiben kapunk rá választ, ezt Becsei úrra megosztjuk. Jó, megjelentek részéről, van esetleg még vélemény, hozzászólás? Melyik az a négy ház és melyikkel kell? Négy ingatlan az, ami szerepelt nálunk. Hivatalos értesítés, nem kötötték az orrunkra, hogy most erről tájékoztatást adhatunk. A közmeghallgatáson magán elhangzott egy olyan, hogy a Dózsa György úr egy szám, tehát ez számunkra kiderült. A sajtóból értesültünk mi is arról, tehát megerősítette azt a tényt, hogy valószínűleg azt akarják megvenni, mert ugye mi kapunk egy papírt, abban nincs benne, hogy milyen célra. Ez a Varró László féle Kossuth úti ház, ugye ez megjelent internetes, illetve nyomtatott sajtóba is. A Medgyesben lévő ház az a Péntek Ferencé, ez szintén megjelent interneten. És egyet adtak az Aikóban lévő ház, amiről így félfüllel hallottuk, hogy értékesítették. Tehát ami érintett három ingatlan, információink szerint az a Dózsa György út egy szám, Kossuth Lajos út, Varró László fél és a Péntek féle Medgyesben ház. Az tehát ő másnak, egy más emberke vette meg, egy emberke jött Pestről is. Jó. Kovács László. Annyit szeretnék hozzászúrni, a polgármester úr az elég elsorolta, mi minden készült itt a völgybe, stb. Akadálymentesít. Hát itt egy kicsit, hát én úgy vagyok értesülve, hogy ezeken ők nincs akadály, akik ide jönnének,
mert nem mozgássérültek, másképpen sérültek. És benne mindenhol. Köszönöm. Így van. Az akadálymentesítés ugye nem csak mozgásukban korlátozottakra vonatkozik, hanem mindenféle érzékszerv tekintetében, stb. Stb. Tehát komplex akadálymentesítés, ami azt jelenti, hogy részben mozgás, látás, hallás, mindenféle tekintetben. Jó. Amennyiben nincs több észrevétel. Én az önkormányzat álláspontja helyett egy kéréssel élnék, amelyet közlemény formájában valószínűleg ki is adunk, és csatlakozva Horváth László úr országgyűlési képviselő kezdeményezéséhez, amely azt mondja, hogy vizsgálja fölül a pályázat benyújtója, hogy van-e lehetőség a szilvásváradi három ingatlan úgymond kiváltására, ha már kiváltásnál tartunk, akkor maga az önkormányzat képviselőtestülete szintén ezt kéri Benedek István úrtól, illetve az általa képviselt szervezettől. Aki ezzel egyetért, kérem szíveskedjen készenyújtással szavazni. Ellene tartózkodott az önkormányzat képviselőtestülete. Én szeretnék valamit hozzászólni. Mi van akkor, ha minden falu visszautasítja? Akkor azt kell írni az Európai Uniónak, hogy köszönjük, hogy megnyertük az pályázatot, de nem tudunk rá igényt tartani, mert nincs olyan település, aki ezt a megoldást pártfogolná. Hát az is egy furcsa dolog lesz. Vagy például mondok egy mást, hát Ózdra úgy hallottam, hogy 1000 cigányt telepítenek be, vagy már telepítettek is. Hát azért ez hasonló, ugye, csak más szempontból megkülönböztetettek a cigányok, de hát akkor ezek szerint nem lehet őket, mert az volna a cél, ugye, hogy beépíteni olyan emberek közé, akik ugye normálisak, tehát nem fogyatékosok. Hát azért furcsa lesz ez. Nem? Igen. Ha ez megtörténik. Van egy ilyen veszély, igen, hogy ez az 1 milliárd forint elúszhat. Éppen ezért mondtam én azt hangsúlyozva, hogy amennyiben van lehetőség a három ingatlan kiváltására, akkor tegyék meg, mivel a tapasztalat most azt mutatja, hogy egyrészt nincs aláírva a pályázati szerződés, másrészt ugye egy ház kiesett a listából is helyette, most keresnek másikat, akkor lehet keresni három másikat is. És ilyen formában szerintem megnyugtatóan az emberek nagy részének a problémája eltűnne. És véleményem szerint Szilvásvárad számára is ez lenne a legjobb, ha nem ilyen témával kellene foglalkoznunk a jövőben. Igen, még egyet, hogy ez a közlemény, hogy ki az az önkormányzat, az azért valamilyen szinten megnyugtató legyen az embereknek, hogy valami időpontot, hogyha tudjuk jó, hogy úgyse fognak át időben reagálni ezek, amit kiadnak, hogy erre lesz valami, de mégis az, hogy valami szerepeljen benne, hogy egy időpont az emberek, akik itt élnek, annak a megtartására, hogy kérnék, hogy minél hamarabb rendeződjön ennek a dolognak a letisztázása, és valami időpontot írunk arra, hogy válaszolják már x időn belül. Zárva, hogy nem hónapokig húzódjon a dolog, mert telik az idő, és az emberek egyre idegesebbek, és mindenki ugye telefonál. Jó, ebben az esetben a mai magyar eljárás rendet ismerve, én úgy gondolom, két hét az, ami esetleg reális lehet. Természetesen, amennyiben mondjuk két és fél héten belül nem érkezik olyan jellegű válasz, mivel nagyon nyomás az önkormányzaton és a lakosok nagy része azt kéri, hogy bizony-bizony szavazásra kerüljön sor, akkor természetesen valószínűleg rendkívül testületülésen arról kell döntenünk, hogy szavaztassuk meg az embereket. Nem népszavazás, még egyszer mondom, mert semmi értelme, csak pénzkidobás az egész, de van olyan megoldás, amellyel a helyi lakosoknak 100%-os biztonsággal föl lehet mérni úgymond az igényét, a véleményét, és ahogy mondtam, az önkormányzat azt az álláspontot fogja képviselni, amelyet a lakosok, ha oda kerül a sor, a szavazása biztosítanak nekünk. Én ezzel szeretném az időt lerövidíteni, hogy a pályázó részéről történne egy olyan lépés, amely megakadályozza azt, hogy itt három ház vásárlásra kerül, és valószínűleg akkor nem fogunk minden médiumban, minden héten címszerepet kapni. Még egy gondolatot szeretnék megosztani önökkel, illetőleg kérdésem lenne. Ennek az intézménynek, aki ezt a fitakolást szervezi, mi a szakmai felügyeleti szerve? Budapesti Szociális és Szociális Főigazgatóság. Budapesti székhely. Szakmai felügyelete, a szakmaiság, szakmai döntéseket, hogy helyes döntéseket hoznak-e, ez a szervezet felügyeli. Mi van akkor, hogyha én magánemberként is megteszem egyébként, mert nekem nem jelent különösebb problémát, de mi van akkor, hogyha
itt az összegyűlt 300 aláírás, azokkal az objektív észérvek mentén, amik itt fölmerültek a falusiak, így az anyagi részét is illetően, az ingatlanvásárlásoknak, az ingatlanárakat figyelembe véve, meg a környező településeken lévő ingatlanárakat összehasonlítva, tehát fölsarkoztatva azokat az érveinket, és hangsúlyozom, és itt Eriknek is válaszolnék, az valóban egy nagy blamás lenne, hogyha ezeknek az embereknek, bár én utána olvastam ennek a dolognak, az európai integráció már kitagolások nem így zajlanak, hanem kis kolóniákat hoznak létre, ahol ők maguk vannak, szinte ilyen kis elszeparált közösségeket az adott településen belül. Tehát ezek nem így működnek, hogy lakókörnyezetben egy szomszédba oda tesznek egy ilyen embert, ez már ez valamikor volt, ez már nem így működik Európában. Európa nagy részén, ahol ezek az emberek már valóban a már a 30 évnek nem az elején járnak, mint ahogy mi járunk, hanem a 30 évnek a közepén. És ennek a felügyeleti szervnek ezeket a kérdéseket elküldeni, és megkérdezni tőle azt, hogy maga megnyugtatónak érzi azt a dolgot, hogy ezeket az embereket ilyen környezetbe kirejezzék. Mert itt a szakmaiság merül föl itt kérdésként. Én mondom, a fele választ mondom, az a nagy baj, hogy a lakosság nem tudja, hogy kikről van szó. Hát nem, ugye én járok oda az intézetbe, ott van olyan jámbor, nyugodt, csak szegény fogyatékos. Tehát Erik, nem, se nem dühöm, se nem bántana senki, segítőkész. Még haszna is volna a szomszédnak belőle, mert szeret ezt azt csinálni, meg dolgozni, de ott van is ott kertészet, meg korongoznak, meg mit tudom, tehát még munkát is végeznek. Tehát nem biztos, hogy nem mindig arra kell gondolni, hogy öröngődő, ott nincs is olyan. Azokat az alkohol mérgezetteket, meg a krónikus alkoholistákat máshova viszik, nem Bélapátra. Tehát a java részük csendes, nyugodt és hát csak tehetetlen. Ugye egymás kezét fogva ott sétálnak, meg mennek, nem hártanak. Na nem mondom, nem szép látvány. Ezt én is ezt mondom, mert hát látom, meg ismerem őket. Na most néha van köztük egy 10%, amelyik nem ilyen, amelyik ingerlékek, azt nem tennék ki, ugye már úgy ismerik a ott dolgozók ezeket, hogy és mindig van lenne felügyelet is, ami azt jelenti, hogy több ápolónő kell, tehát drágább lenne, de viszont itt meg nincs munkahely elég, tehát lenne munka több. Tehát egyik húzza a másikat. Tehát meg jobban kéne látni azt a lakosságnak, hogy kikről van szó. Hát pontosan. Itt az egyik nagy sarkalatos probléma, ugye, mert a közvetlenkapcsolatáson is teljesen jogosan fölmerült és kifogás alá esett, ugye, hogy a falusiak azt mondták, hogy kérem, nem, hogy nem kerestek meg bennünket. Hát ezt egy működő rendszerben ezt úgy csinálják, hogy elmondják a falunak, hogy mit akarnak, és vannak olyan helyek, ahova kiviszik ezeket az embereket, és bemutatják, hogy kérem, ezeket az embereket szeretnénk ide a faluba telepíteni. És a falu, hogyha aki kíváncsi rá, megismeri. Történt ilyen? Hát most itt akkor, akkor nyilván, hogy a fantáziájára vannak bízva, mindenki a saját fantáziájára vannak bízva, hogy mi fog történni. Hát és aki ugye szűrjön előre, hogy bolondokat ránk szabadítják, hát persze, hogy félelmetes, vagy azt mondja. De itt sokkal más észérvek vannak, ami mentén operálni kell. Itt most nem az, hogy ezeknek az embereknek az állapota, mert azért egybe állapodjunk meg. Nem véletlenül vannak gondolkság alatt, ezek nem kiszámíthatók bizonyos esetben az emberek. Én tudom, hogy nem dühögő, én azt teljesen pontosan tudom, hogy milyen emberekről van szó, mert én is voltam már egy pár szót benne náluk egyéb apropóból, mikor még aktív voltam. De hangsúlyozom, hogy van itt a társaságban valaki, persze, hogy itt nincs, de a szakemberek között is, aki garanciát mer arra vállalni, hogy bizonyos ráhatás, vagy bizonyos érintettség, vagy bizonyos helyzetekben mi hova fordul, vagy milyen, mint amit mondtál te, hogy van 10%? Mondok egy mást akkor. Tiltakozott, Büxent-Márton, mikor innen a cigányokat áttelepítettük oda? A lakosság tiltakozott? Hát többeket, több családok. Én nem hiszem, de egyetlen egy a bari vizsgáig volt egyetlen család. Hát ott a temető mellett, aki lakott. Azért tudom, mert ügyeletből oda is jártam, ugye, és akkor mondták, hogy maga Szilvásról jött, akkor mi ugye akkor ott onnan jöttünk. Tehát a Szentmártoniak se tiltakoztak, szóval egy kicsit azért jobban körbe kell járni és meggondolni ezt a dolgot. Ennyire mereven nem lehet elutasítani szerintem. Nem is szeretném. Nem elutasításról van szó. Én azt mondom,
most is azt hangsúlyozom, hogy minden empátiám ezeké az embereké, de a szakmai felelősség ezeké az embereké, akik a falu akarat ellenére mindenáron ide akarják telepíteni ezeket. Kovács úrnak még megadnám a szót, és utána a napi, mi már szavaztunk, utána még egyszer szavazunk, és akkor szeretném lezárni a napirendet. Nagy örömmel olvastam tavasszal, hogy télen valamikor Szilvásvára címszó alatt a Heves-megyi hírlapa, polgármester úr nyilatkozatát, hogy ez nem befogadó falu, és mert kiemelt üdülő község. Úgy megörültek. Ezt nem néztek senki? Annak idején? Hogy olvastak? Elő lehet-e keresni, szóval nem tudom olvasni. Hogy örülök, nem ennek a cipet. Ilyen nyilatkozatban a kis oldal cipet, és úgy tudom, hogy Pipófal, stb. Ránézek a Heves-megyi hírlap újsági újra, hogy volt-e ilyen, sok helyen nyilatkozott, sokat. De én megörültem, hogy már akkor minket ez most már nem zavar ez a dolog. Jó. És bízva ebbe, nyugodtan voltunk a kabinetünkön, mi ebben. Mi is. Jó. Előbb volt egy szavazás. Én most meg fogom újra szavaztatni a képviselőket, eredményt hirdetek idézelve téve, azzal kiegészítő, hogy szeptember 20-ig várjuk Benedek úrtól a választ, az több mint másfél hét. Szeptember 20-ig várjuk a választ, hiszen nekünk szeptemberben még van képviselőtestületülésünk, és amennyiben amely nem érkezik olyan jellegű választ, megnyugtató vagy témára asszociáló, akkor az önkormányzatot dönthet további lépésekről. Úgyhogy kérném még egyszer a képviselőket, hogy szavazunk arról, hogy egyetértünk-e, hogy kiadjunk egy közlemény, amely tartalmában hasonlít a Horváth László országgyűlési képviselő úr által megfogalmazottakra, és megkérjük Benedek István urat, hogy vizsgálja fölül azt, hogy Szilvásvárra vonatkozóan kell-e három lakóingatlan kitagolása. Aki ezzel egyetért, kérem szíveskedjen készülőtésre szavazni. Köszönjük. Ezt a közleményt, amennyiben valaki kéri, elektronikus formában meg fogjuk tudni küldeni mai nap este felé, hogyha odaérünk. Jó, illetve elküldjük mindenkinek. A témához kapcsolódva gyorsan két mondat, és utána Hóca úrnak még úgy napirend után megadnám a szót. Ugye én is picit belástam magam ebbe a témába már csak azért is, mert tudomásom szerint Magyarországon több ilyen projekt zajlik. A Dunántúlon is vannak ilyen projektek, nem egy és nem kettő, és ott működik a projekt. Ott sokkal kisebb létszámot tagolnak intézményekből, és ami nagyon fontos, hogy egységes környezetben, majdnem mindenhol az önkormányzattól vásároltak területet, és új lakó ingatlanokat húznak föl, hogy a közösségben tegyék a dolgaikat, és éljenek tovább. Illetve elmondták, hogy bizony-bizony ott sem egyszerű, itt is elmondták érdekvédők, hogy ez nyugaton is 30 évbe tellett. Tehát sajnos ma Magyarországon szerintem egyébként a lakosság nagy része, és ez a saját álláspontom, nem készült fel erre a feladatra, éppen ezért vagyunk most itt ilyen helyzetben Szilvásváron is. Ez nem biztos, hogy a mi hibánk, sőt, én azt mondom, hogy nem a mi hibánk, illetve ami még fontos és el szeretném mondani, hogy Bélapártfalván felajánlottak ilyen területet, maga az önkormányzat, és nem ért vele a pályázat kiírója, pedig ahol mostani régi cementgyár területén, a mostani tűzoltóság mögött az ott lévő területet maga az önkormányzat ajánlotta föl, direkt azért, hogy a nyugati ország részben megvalósuló minta alapján próbálják meg, valamiért ezt nem fogadta el a pályázat, nem tudom. Jó, Hóca úr még jelentkezett, természetesen megadjuk neki a szót. Nagyon szépen köszönöm. Tisztelt sajtóorgánumnak szeretném elmondani, amit már elmondtam, azt hiszem, két vagy három sajtónak is, hogy sajnos nincs itt a kolléganőm, aki szakmailag alá tudná támasztani ezt a érvelést, hogy tulajdonképpen mivel is érvel Szilvás a lakossága. Megpróbálom az ő szavait idézni. Valóban, ahogy elhangzott, ezek a enyhén és középen súlyos értelmi fogyatékos embertársaink, akiket ide szeretnének integrálni, nem veszélyesek a társadalomra, de kérdem én, mikor valaki rohamot kap például. Legközelebbi orvosi ellátó, most reggelre van, ugye, az 32 km. Úgy tudom, hogy az anya otthonból fogják majd az orvost kiküldeni, mert nem valószínű, hogy doktor úr, Jávori doktor úr szolgálatba fogja magát helyezni, hogyha esetleg kapnak egy ilyen lakóotthonból egy riasztást, mert előfordul, hogyha egy olyan impulzus éri ezeket a sérült embereket, hogy roham tör ki rajtuk. Most ebből az esetben ők nem tudnak uralkodni magukon, és akkor törnek zúznak, ami a kezükbe közik elő, és idő kiérni Bélapártfalváról, ha csak Herik doktor nem helyezi magát szolgálatba, és akkor rögtön ennek látja ezt a sérülteket, mert rögtön egy ilyen nyugtató gyógyszert kell neki beadni, hogy ők lehiggadjanak. Na most, a Bélapártfalváról az anya otthon volt. Elindul az orvos,
annak körülbelül 10 perc kell még idejét. Ki garantálja azt, hogy az a 10 perc alatt ez a szegény, sérült, fiatalikus ember kinek fogja az élet veszélyeztetni esetlegesen az életét. Másik dolog, amit elmondtam több sajtóorgánomnak, nyugaton valóban az a trendi, hogy szocializálják ezeket az embereket, az egészséges emberek közé. Igen, csak ott megkezdik gyermekkorban. Tudomásom szerint Bélapád falván felnőtt, sérült, enyhén és középen súlyos, fogyatékos emberek élnek, akik 30-35-40 évesek, akiket kiszerződik le helyezni. Mindenki látta régebben a Esőember című filmet. Az a film valós alapokra épült, és ott egy ilyen enyhén súlyos embertársunkat próbálták 30-35 évesen kihelyezni a egészséges emberek közé, tehát próbálták szocializálódni. Hát aki látta a filmet, az tudja, hogy a film úgy zárult le, hogy visszavitték ebbe a lakóba. Visszatérve még a Becsei úrnak a felszólalásához, szeretném kiegészíteni, hogy tulajdonképpen ezek az emberek nem tettek arról, hogy ők ilyen helyzetbe születtek, és hogyha valóban már egy ilyen lakóotthonba helyezzük ki őket, akkor tudomásom szerint én nem vagyok szakember, de hogy olyan közegbe helyezném ki én őket, hogyha én rajtam volna a dolog, ahol egy megszokott, csendes, állandó impulzusokból álló környezetbe helyezném ki, ahol természetesen nem érheti őket nap mint nap újabbnál újabb impulzus. A Szilvására véleményem szerint egy turisztikai környezet, nem pedig egy erre a célra megfelelő csendes, nyugodt környezet. Ezt a szegény fogyatékos emberek érdekében próbálom megemlíteni. Megkérem a jelenlegi sajtóorgánokat, hogy bízok benne, hogy olyan oldalról fogják majd ezt a cikkeket megjelentetni, hogy Szilvásárhelyen nem tiltakozik, tulajdonképpen csak a fogyatékosok érdekei, fogyatékos embertársaink érdekei nézve szem előtt, ha ők ide kihelyeződnek, valóban egy nyugodt, megszokott környezetbe kerüljenek, és itt próbáljuk szocializálódni, de véleményem szerint ez a turisztika környezet, ahol nap mint nap újabbnál újabb impulzusok érkeznek, amit a Becsei úr is említett, nem valószínű véleményem szerint, hogy ez egy megszokható, nyugodt környezet lesz az ő kísérletükre nézve. Köszönöm szépen. Köszönjük. Negyedik napi rendi pontot ezzel a hozzászólással lezárnám. Kitagolással kapcsolatban a közlemény meg fog jelenni az önkormányzat honlapján.